itt vagyok, szia! Szia, jövök! Várj egy picit, jövök! Hello, hello! Szia! Na ide értem! Szia! Isten hozott! Szia! Gyere. Szia! Gyertek! Amikor 2005-ben forgattuk a Szerelmes Földrajz című filmet, akkor ugye elvittél minket Öcsödre, gyermekkorod és családod kitelepítésének helyszínére, aztán a Szarvasi Arborétumba. Ennyire fontos számodra a gyermekkori helyszín a természet közelsége? Ez két különböző dolog alapvetően, mert a gyerekkor az egyre erősebben működik az emberben. Valószínűleg az öregséggel automatikusan együtt jár, hogy csak a múlt és egyre inkább a múlt válik fontossá, és a legnagyobb hatások az ember gyerekkorában érik. Hát a felsorolásaimban Öcsöd az egyik, mert ugye egy budai úri gyerekből paraszt fiúcska lesz mondjuk 2,5 évre, azért ez egy alapvetően meghatározó élmény. A természet az egy valószínűleg ösztönösebb és ősibb. A Lékiratok című emlékirataimban szoktam emlegetni, vagy ott írtam erről, hogy az első ilyen konkrét élményem az, amikor anyám hátizsákjában ülök egy nyúlvadászaton, de apám volt alapvetően olyan ember, akinek fontos volt az, hogy a nyakába ülök, és megyünk, és látom a lábát, meg látom magam körül az utat, és akkor magyarázza, hogy az ott kökény, és akkor megetett velem egy savanyú kökény szemet, azóta is tudom, hogy milyen a kökény íze, az egy részsikló, ez egy szarvasbogár, tehát az alapélmények kötődnek egész kicsi koromban két olyan szülőhöz, akiknek anyának talán nem annyira, de akinek mégis meghatározó volt még a természet, mert ők is közelebb éltek, hiszen az egy másik világ volt. Apámat korán elveszítettem, mert ugye 9 éves voltam, amikor őt börtönbe csukták, és aki kijött a börtönből, az nem az az ember volt, akit én imádtam, tiszteltem, hanem egy szánalmas roncs. Agyvérzést kapott 48 évesen. Az apa iránt érzett imádat áttevődött anyámra. Anyám kicsi koromban vert, ezért mindig féltem tőle, de a nevelése végül is szerintem indokolt volt, mert nagyon elkanászottam volna. Van egy pótanyám, a nővérem, aki most 80. életévében jár. Volt egy közös gyerekszobánk a kitelepítésben automatikusan ugye egy szobában voltunk anyámmal hármasban, egy kis földes szobában, és ő mai napig úgy kezel engem, mint akivel szemben felelőssége van. Ember tragédiába is beszáll 10 millió forinttal Amerikából, önként és dalolva. Az, hogy egy alapvetően pihepuha meleg fészek volt a kicsi gyerekkorom, ez szerintem meghatározó, és utána minden sokkal könnyebben visel el az ember. Fontosnak tartom, hogy az életemben viszonylag korán nehézségek támadtak, mert ez embernek tartást ad. Családod Kossuth Lajossal kapcsolatban állt, sőt valamiféle rokoni szálak is vannak. Akkor te gyerekkorodban, talán dacból, talán valamiféle kamaszkori ellenállásból inkább Görgei Széchenyit választottad példaképül, ha jól tudom, meg a nevedet sem nagyon szeretted, a Marcel nevet. Mi ennek az oka? Nagypapám, Jankovics Marcel, nagyon jeles ember volt. Elsősorban íróként tisztelték a háború előtt, és az újabb időkben megjelent 3 könyve, de a 19. század egyik jeles magyar hegymászója is volt. Elég sok olyan csúcsot mászott meg, amiben ő az első. Na, gyerekkoromban én azt láttam, hogy mindenki ájult imádattal veszik körül, a felesége, a nagyanyám, a két lánya, a fia, és a kis unoka pedig, aki Marcel, az meg le van ejtve. Nem fontos. Nos, ez féltékenkedéssel járt, és ezt utólag gondolom így, hát azt akkor természetesen nem mértem föl, az egyik feladatom az volt, hogy utolérjem, és lehagyjam. Egész életemben vetélkedtem vele, és ő miatt nem szerettem a Marcel nevet. Kossuth Lajos az ugyanez a szerep, hogy egyfolytában őróla hallottunk, hervadt koszorúk a lakásban, rengeteg Kossuth Lajos ábrázolás szoborban, domborműben, fotóban, mindenfélében. Szeretett Marcel öcsémnek Kossuth Lajostól, ezt persze a nagypapám kapta. Ez most a Nemzeti Múzeum történelmi képcsarnokában van, mert oda ajándékoztam nekik. Nem vérrokon, hanem a nagyapámnak a nagyapja, Meszlény Jenő volt sógorságban Kossuthal. Görgei meg úgy jön be a képbe, hogy ők együtt voltak a szépapámmal testőrök, és akkor Meszlény Jenő 49-ben megnősül Aradon,
akkor Görgely az egyik tanúja. És a Görgelyt mindig leárulózták, Széchenyit pedig, magam is természetemre nézve inkább fontolva haladó típus vagyok. Nem vagyok híve a nagy változásoknak, hanem a finom átalakulásoknak vagyok a híve inkább. Az a helyzet, hogy nagyon sokáig nem tudtam, hogy mi legyek. A rajztudás vagy rajztehetség az bennem volt. Tehát azt örököltem apai és anyai részről, mind a két ágon képzőművész volt a családban. És szorgalmasan is rajzoltam, bújtam a könyveket, tehát a kis könyvmolt gyerek is voltam, de hogy mi legyek, azt nem tudom. 14 évesen nagyon váratlanul bejött az osztályba az igazgató, Budapesten volt már, hogy most van felvétel a képzőművészeti szakközépben, aki akar, menjen. Hát de az olyan volt, hogy ad hoc kellett menni, nem volt nálam semmilyen rajz, és akkor én azzal elmentem felvételizni, természetesen nem vettek föl. Végül is úgy döntöttem, hogy jó építész leszek, de közben érdekelt a régészet is. És akkor a politikai helyzet döntött el, hogy hova jelentkezzem. A régészete kettő hely volt, mondom, nagyon szemet fogok szúrni ebben a igen rossz származásommal, az akkor még az aktív volt 59-ben, amikor érettségiztem. Építészkarra nagyon sokat vettek föl, aztán 300-at. Oda se vettek föl, meg is mondták, hogy nem is fognak. Akkor fognak fölvenni, hogyha bizonyítani tudom, hogy az apám ártatlan volt. Hát akkor még most kellene jelentkeznem talán egyetemre. Pannonhalma, oda hogy kerültél, és milyen volt ott az élet? A családi kupak tanását, a nők úgy döntöttek, hogy engem férfiaknak kellene nevelni, mert ugye nincs férfi körülöttem, az gyerek Pesten el fog kanászodni. Ebben biztos volt valami igazság, nem tudom, de ők döntöttek így. És az anyám 8. általános közepe táján azt a kisfiam, el kell kezdeni járni templomba, jelentkezél minisztrálni, szóval edzened kell magadat. Többen én sem voltam úgy nevelve, hogy nagyon beavatott lettem volna. Hát ez volt a családi döntés, és szerencsére fölvettek. Ezt mondjuk azért mondom, hogy elszólás volt, mert amikor oda kerültem, én nagyon nem szerettem. De ahogy múlik az idő, ez egyre fontosabb, és ugye most, amikor beszélgetünk, már mind a ketten tudunk róla, hogy én hamarosan érettségi találkozóra megyek Tihanyba, mert ez már nagyon fontos lett. Ez is igazából a gyerekkornak egy késői szakasza, ez a panorámi idő. Talán a harmadik nagy sarokpont az életemben, tehát öcsöd a paraszt élet, Pannonhalma a egyházi világ, és a történelem is a múlt, és a, mondjuk a középkor, és a harmadik pedig a munkás sors, az, ami utána jött egy évig. Mind a három borzasztó fontos. Erre olyan büszke vagyok, hogyha nem van itt a mikrofon, döngetném a mellemet, hogy az én életemben ez a három dolog milyen hatalmas szerepet játszott, és szerintem jól építettem rájuk. Tehát ki tudtam használni ezeknek a hozadékát. Pannonhalmán érettségiztél, és aztán ugye munkás lettél. Hogy jutottál el végül is a rajzfilmezésig? Fölvettek segédmunkásnak, kint a Ferroglóbusz vastelepen, Rákosszent Mihályon, ami elég messze voltam Budáról, tehát az hajnali kelés jelentett, villamoson lógást jelentett, késői hazaérést, és hát nehéz fizikai munkát. De amikor zúgott az eső, akkor bevonultunk a laborba. Ott dolgozott egy Szabó Lajos nevezetű jogot végzett ember munkásként, hasonló okokból volt munkás, mint ahogy akkor én is. Főnököm is volt tulajdonképpen, munkavezetőm. A hobbija volt a bábfilmezés, otthon magán csinált bábfilmeket. Engem meg láttak, hogy rajzolok, amikor szabadidőm van, és azt kérte Becker István, a anyagvizsgáló laboratóriumnak a főnöke, hogy addig nem kell más csinálnom, amíg mindenkit le nem rajzolok a laboratóriumból. És Lajos így tudta, hogy én tudok rajzolni, és kapcsolatban volt a Pannónia filmstúdióval, együtt volt kollégista Szabó Szabolcsal, aki ugye később a Vízipók csodapókról lett ismert. Dunán nevezés közben egy átszólt neki a Szabolcs, hogy Lajos, nem jössz a Pannóniába, felvétel van. Nem megyek, de van nálunk egy srác. Hát ez így történt. Hát ezek azok a pillanatok, amikor az ember meghatódik.
Hát ma már nem megy kettesével, nem állítanám. Hát ez a fellegvár itten. Úgy kell elképzelni már, hogy ez kicsit később volt, nem akkor, amikor ide kerültem, hogy itt november-december táján elég sűrű volt a köd, és a ködnek a felső határa az valahol itt a lépcsősor tetején húzódott. És egyszer, amikor jöttem, mindenféle gondok gyötörtek, meg a jövőm foglalkoztatott, és egyszer jövök is a ködben még, és nem látok sokkal többet, mint egy lépcsőfokot, mert hajnal volt, sötét is volt még. Eszembe jutott, hogy pontosan elég, ha az ember a következő lépcsőt látja. Na, hát az életemben egy meghatározó élmény, hogy ez az épület találta ki az ideológiámat, mert közben tudtam, hogy mekkora a lépcső, tehát azt nem felejtem el, és azt is tudom, hogy mi a cél. Ugye hát ebben az épületben én 37 évet húztam le. 1960. júliusában csináltam egy rajzvizsgát, egy rajzfelvételi vizsgát, és aztán szeptember 19-én léptem be, akkor még szakáll nélkül ebbe az épületbe, és lettem fázisrajzoló gyakornok az épületnek a északi oldalán. Laktuk úgymond az egész épületet. Kezdetben ott volt egy ilyen portás hivatal, még ott is voltak rajzolók. Tehát amikor a Pannonia csúcskorszakát élte, 70-es évek vége, 80-as évek legelején, 600 ember dolgozott ide, nagy részük el se fért, hanem otthon. Akkor megtelt a gyönyörű kert különböző pótépületekkel, amiket majd fogunk részint látni. És még itt is ültek rajzolók, ha jól emlékszem, ez már a Fehér Lófia ideje volt, hogy ide is le kellett jönnöm inspiciálni, ugye, hogy hogyan állnak a dologgal. Az, hogy le van robbanva, az egy dolog, de hát nekem a fiatalságom, az életem. Mi nagyon ide nőttünk, ez nagyon, nagyon fontos dolog volt, ugye innen elmenni, az ilyen szempontból egy tragédiának számított. Nagyon hivatalos, kapitalista módon zajlott ez a történet, és azért nagyon bántó, mert én ugye folyamatosan akkor már, mint igazgató, azért harcoltam, hogy tekintsék nemzeti ügynek, mert a magyar animáció az sokkal többet hozott a konyhára is, tehát nem csak erkölcsi értelemben, vagy művészi sikerként. Hát ezt mi pavilonnak hívjuk, vagy hívtuk. A János Vitéznek és a Hugo a Vizilónak egyszerre indult többé-kevésbé a gyártása. Hugo a Viziló az egy amerikai produkció volt, és volt annyi pénz, hogy ezt megépíthessék. Az operatőröket mind itt helyezték el, de több kamera dolgozott itt, több trükkasztallal együtt. És nekem már ez annyi közön volt, hogy amikor a János Vitéz itt készült, akkor ugye, mint rendezői lejárogattam, aztán át persze az operatőrhöz is, tehát minden nap volt egy ilyen, mondjuk, inspiciálás, mint a főorvos úr, körbejár. Hát ez a folyosó, amelyikből az operatőri szobák nyíltak, hát egy ilyen jellegzetes hely ez a terem, ami nekem azért tetszik, mert a természet beköltözött a civilizációba, és rögtön el is pusztult itt a bizonyítéka. Majdnem minden egész estés rajzfilm lényegében ezekben a termekben készült. Azt kell mondanom, hogy még az ember tragédiája is az első időszakban itt vevődött föl. És hogy milyen szomorú, hogy nem csak az épület pusztult el, hanem amit csináltunk, annak is a jelentős része, hogy a János Vitéz elkészült, akkor az összes celluloidot, rajzot kidobálták a folyosóra, és napokig azon jártunk, hiszen nem volt arra hely, hogy hogyan lehessen ezeket elmenteni. Úgyhogy jóformán nem rendelkezem a János Vitézből emlékanyaggal, csak azokkal az eredeti anyagokkal, amiket én magam hazavittem annak idején. Ez a 103-as szoba, itt töltöttem a legtöbb időt ebben az épületben. Nep Józseffel és Dargai Attilával volt a közös szobánk. Azt kell mondanom, hogy a Gusztáv sorozat nagy része itt találódott ki. Hát dolgoztak ebben természetesen mások is ebben a sorozatban, meg más helyiségekben is, de ez más szempontból volt tűzfészek. Ugye volt itt egy kis asztal fotelekkel a rajzoló asztalok mellett, ide bejárt mindenki. Aki úgy érezte, hogy neki van valami társaság igénye, ami viszont szakmai érdeklődés is jelezett, az mindig zajlott. Hát sok dolog született itt olyan, ami meghatározta később a magyar rajzszín történetét. A Pannonia főépülete mögött egy hatalmas kert volt, és tulajdonképpen van is, amiben főleg gyümölcsfák voltak, és később kezdtek beleültetni nemesebb fákat, és ugye ahogy fogyott a hely, és ugye egyre több rajzolót vettünk föl, kezdtek ide építkezni. Az első pótépület az ez volt, aminek a betonajzatán állunk, ami tulajdonképpen a János Vitéz céljaira készült. Szoktam álmodni ezzel a helyjel, tehát ez egy nagyon meghatározó valami, mert 71-től 97-ig voltam itt, és
írd és mondd, hogy én, mint igazgató, már nem mehettem be a főépületbe. Hát a Matolcsi még ott volt igazgató, mikor átadta nekem az ügyvezetést, akkor itt az egyik rajzolói szobából kellett nekem kvázi egy irodát csinálni. Én úgy hívtam egyébként, hogy a Noé bárkája, egy kicsit úgy is nézett ki, és hát mikor álmodom vele, akkor vagy hajót látok benne, a két oldalt a kajütökkel, vagy egy vonatot, a középen a folyosót kell elképzelni, és több szobába dolgoztam, a legtovább ott a sarokszobában, mert onnan lehetett látni, hogy ki jön, megy, és a Fehér Lófia is itt készült, tehát ami 71 és 97 között mondjuk az volt az én személyes pályám szempontjából a csúcsidőszak, az ehhez a hát munkásszállás jellegű épülethez kötődött, ami beázott, úgyhogy a rajzasztalon, amikor esett az eső, akkor be kellett állítsam magamnak, hogy olyan helyen üljek, vagy a rajzoljak, hogy ne közvetlen a papírra essen az eső. Ez a közeg egy kicsit később olyan volt, mint az a bizonyos 103-as szoba, ahol mi mindig összejöttünk új helyén a Pannoniának, mi minden mai napig összetalálkozunk keddenként, és megbeszéljük a világ dolgait. Szóval egy rajzfilmesnek lenni, az szerintem egy kicsit többet jelentett a, éppen az asztalhoz kötött munka miatt, ugye, hogy egy szobában vagyunk sűrűn sokat, 8 órán keresztül, az ember vagy megutálja a másikat, vagy megszereti. Hát mi az utóbbit választottuk. Furcsa helyszínek az a története, hogy amikor a APVRT utasítására el kellett hagyjuk a Pannoniát 97. decemberében, azt megelőzően kellett találni egy helyet. Kaptunk rá 80 millió forintot, és volt egy telkünk, amelyik a Budakeszi úton az archívumhoz esett viszonylag közel, amelyet utóbb a vásárló beépített. Nem kaptunk érte sok pénzt, tulajdonképpen kétszer annyit kaphattunk volna, de kötött az idő, kevés ráfizetéssel meg tudtuk szerezni ezt a helyet egy baráti tipre. Hát az egész három emeletes épület a miénk lett, elfértünk benne pontosan. Így készült el a Ének a csodaszarvasról című egészestés film. A nagyobb falatokat mondom, mert a rövid filmekből sok készült. És a tragédia, az tulajdonképpen itt is fejeződött be már, de nem mint a Pannonia produkciója. Ahogy hanyatlottunk, részint azért, mert ugye elvonták tőlünk a filmjogokat, és megszűnt az az alapbevétel, amiből fönntartanák magunkat, továbbá nem volt belső megrendelés, a televízió teljesen a rendszerváltás után, hogy többé jóformán nem rendelt. Először le kellett költözünk a földszintre, megpróbáltuk kiadni a többi helyiséget, mi nem találtunk vevőt, és amikor már akkor lett az adósság, akkor az APVRT-nek felajánlottuk az épületet. Jelen pillanatban van három helyiségünk, ha mindent összeszámolok. A Pannoniát összeolvasztották a Moképpal, tehát ez egy másik cég lett, és akkor mi lettünk az, amit menet közben két kollégámmal együtt létrehoztunk, a Magyar Rajzfilm Kft. És akkor lényegében ez vette át azokat a kötelezettségeket, filmkészítési tennivalókat, amelyet korábban a Pannonia végzett. Rengeteg támadással, főjelentéssel, ahogy ez szokott zajlani, gyomorfekkéllyel, minden benne volt ebbe a buliba. Szóba jött már a tragédia. 28 évig készült ez a 2,5 órás egész estés animációs filmed, és amikor a díszbemutató volt, akkor csak annyit mondtál, hogy megérte. Hát igen, hozzátettem egy embetűt, hogy megértem. Ez megint egy megható pillanat, ugye azért mondtam akkor keveset, mert féltem attól, hogy el fogom magamat a nyilvánosság előtt bőgni. Két díszbemutató volt, ez is hozzátartozik a színes magyar filmes világhoz. Az elsőben elég nagy volt a lukasság a teremben, mert 70, főleg hivatalos meghívott, nem jött el. Ezt nem vettem jó néven. De tartottunk egy másik bemutatót, ahol ott volt mindenki, akinek valaha köze volt a
tragédiához és a panóniához. Úgyhogy ez volt az a családias bemutató, ahol azt találtam mondani, hogy megérte. Ma is azt gondolom, hogy megérte. Akkor nem érte volna meg, hogyha nem érem meg. Annak idején miért esett a választásod Madács drámájára? Nagyon sok olyan szempont van. Kötelező olvasmány, amit a gyerekek nem fognak elolvasni, mert csak valami sűrítményt vagy zanzát fognak belőle kapni, és én tudom, hogy ez milyen fontos, és valamilyen módon el kéne juttatni. Talán ez egy jó ugródeszka nekik hozzá. Ez volt az egyik, mondjuk úgy, hogy az üzleti szempont, ha ez ideillő kifejezés. A másik az az volt, hogy én nagyon pessimisztikus jövőképpel rendelkezem születésem óta, tehát egyszerűen attól félek, hogy túl közel van az a világ vége, ami miatt én is hiába dolgoztam. És ez benne van ebben a filmben. Érdekelt az, hogy az én személyes halálommal kapcsolatos félelmeim és az emberiség vége vagy civilizáció végével kapcsolatos félelmek együtt mit hoznak ki belőlem. Tehát ez folyamatosan végig kísért az, hogy nekem van végem, és hát valamit le kell tennem az asztalra. Nekem a rajzfilm készítéssel tulajdonképpen már torkig voltam én a 80-as évek elején. Kerestem valami olyan feladatot, ami visszafog, akkor én már többnyire írtam meg televíziózt. Televíziózni még nem annyira, de többnyire már írtam. Ez egy kiváló, mert akkora feladat, hogy ez nem lesz könnyű megbirkózni. Harmadik, hogy Madácsot elolvasva, rögtön kiderült a számomra, hogy tele van aktualitással. Továbbá, amit én láttam, ez egy ötödik vagy hatodik szempont, amit én láttam színdarabban vagy tévéfeldolgozásban, nem volt nekem kielégítő. Főleg a druk volt ebben a 28 évben a dráma, hogy be tudom-e fejezni. És ezért az, hogy megértem, na ez a lényeg. Szabad időben írsz is. Erről az írói munkádról eddig kevesebb szó esett. Azt kell mondanom, hogy fordítva van most már az írás a döntő. Tehát ha választanom kell a között, hogy este, amikor hazamegyek, melyik munkához nyúlok, akkor hamarabb írok. Mert egyszerűbb ott van. Na most nem akkor kezdtem el írni, amikor itt igazgató vagy ott igazgató lettem, hanem tulajdonképpen az első, az a 74-es évhez tartozik. A Jánosi téz után nekem igényem támadt arra, hogy amiben én belesétáltam ilyen hályogos kovácsként, azt én jobban megismerjem. És rájöttem arra, hogy nekem van egy érvényes mondani valóm a mesék struktúrájáról. Ez a Jánosi tézen keresztül kaptam a különböző ötleteket, hogy nekem ezzel érdemes foglalkoznom, és írtam 74-ben egy nagy kéziratot, ami soha nem jelent meg, de később ez lett az én úgymond tőkém, alaptőkém, mindig ebből vettem az ötleteket. És először 80-ban jelentem meg, volt egy ilyen kiadvány a Népművelési Intézetnek, Kapcsolatok címmel. Nyertem egy második díjat ezzel a tanulmányommal, aminek az volt a címe, akár hiszed, akár nem, Népmesék és a csillagos ég. Fölkértek engem arra, hogy írjak egy tanulmányt, én persze a témát én adtam meg, Szent László legenda és a csillagos ég, ennek volt csillagok között fényességes csillag, ez két kiadást élt meg. Megírtam a Csodaszarvas mondát kicsiben, azt kiadták. És akkor utána fölkértek engem arra, hogy van-e valamilyen nagyobb témám, mondom, igen, a naptári ünnepekről írnék. És Jelkép kalendárium címmel megjelentettek 87-ben, jól emlékszem, először, annak is van egy újabb kiadása. Hát olyan 18-valahányadik könyv után vagyok most már. És írsz? Írok folyamatosan, most is két dolgon dolgozom. Az egyiknek az a címe, hogy vizuális nevelésről. Én még csak a 120. oldalnál tartok. Közben ugye a Mesefilm és Álom című könyvet meg kellett fejeznem, az megjelent. Na most például azt a könyvet, mint NK elnök írtam az ottani számítógépen. Az itteni számítógépen írtam azokat a könyveket, többek között, amit Méri Gábornak a Méri Ráció kiadójában jelentettünk meg a felvidéki gótikus templomokról. Szóba hoztad a Nemzeti Kulturális Alap elnökségét. Hogyan lettél te elnök,
Akkor is éppen írtam, befejeztem egy hosszabb lélegzetű tanulmányt 98-ban, az a címe, hogy a kultúra genetikája. Ez aztán megjelent a Mély a múltnak útja című könyvemben. És foglalkoztat a kultúra helyzete, mert úgy élem át, hogy az, amit mi hagyományosan kultúrára tekintünk, az egyre jobban süllyed, egyre nagyobb bajban van. Na és befejezem ezt az írás, és csöng a telefon, és a vonal túloldalán Prőle Gergő mondja nekem, hogy hát az a helyzet, hogy van egy olyan intézmény, nemzeti kulturális alap, hallottál te erről? Fogalmam nem volt. De az, hogy kultúra is alap és nemzet, rögtön beindított. Hát most mondom, ez ómen, hát most írtam erről, hát ez ómen. Az a helyzet, hogy azt szeretnék, ha te lennél az elnök, de nem díszpénynek kell lenni. Hát tudom, akkor nem is vállalnám. Úgyhogy telefonban mondtam igent. Kialakult egy koncepció, és lett egy 4 éves, nem mondom, hogy fáklyás menet, de én ebben a szerepemben a helyén éreztem magamat, mert arányban volt a hivatalnokos di és a művészetes di. Egy emellett belefért az, hogy meg tudjam csinálni a... mert akkor éppen szünetelt a tragédia, nem kaptam rá pénzt, de meg tudtam csinálni az Ének a Csodaszarvas című filmet, 16-18-ra tudtam dolgozni, ez jól működött. Nem voltam teljesen szabad, de mégis tudtam változtatni ezen a rendszeren, abban az irányba mozdítottam, amiben én akartam mozdítani. Igazságot próbáltam teremteni, de az igazság az nem így működik, te is tudod jól, mert mindenki tudja, az igazság úgy működik, az én igazságom, a te igazságod, az ő igazsága, mind más. Hát én megpróbáltam középen lenni. Tehát ez egy jó korszak volt. Nem tudom, hogy a mai napig is ismeret terjeszted, de régebben biztos, hogy igen. Hogy vált számodra nyilvánvalóvá, hogy te így a televízióban is tudnál? Megkerestek engem, ez Csonka Erzsébet érdeme. Volt egy ilyen Mondák a magyar történelmből című rajzfilmsorozatunk, annak ő volt a szerkesztője, a tévé által kiválasztott szerkesztője. És valószínűleg az együttlétünkből rájött arra, hogy én egy ilyen beszélős pasi vagyok, hogy ki kéne engem próbálni, először csak ilyen alkalomszerűen. Kezdett adni ilyen kisebb feladatokat, majd egyszer bejött, és nagyon komoly lélegzetvétel után között azt szeretné, hogy stabil műsorgyártó páros legyünk, és akkor ez volt is egy darabig, 80-as évek végétől a 90-es évek első harmadáig, amikor is a televízióból kikapott az ismeretterjesztés, teljesen eltűnt. Aztán voltak utána önállósodásaim, amikor Szabadám Gyuri barátom lett a vizuális szerkesztőségnek a vezetője, akkor részint animációs témakörben, részint pedig egyéb témakörben csináltam néhány műsort önállóan. És aztán Nádorfi Lajos, akivel dolgoztam együtt, mint operatőr is, most rádumált engem arra, hogy a magyar szentekről csináljunk egy sorozatot, és ennek az első 3 epizódja a Szent István és köre, és nem tudtunk róla, hogy Szent István év van, és ez borzasztó jó egybecsengés. Szent István teljesítménye minden bizonnyal ember fölötti, mert 1000 év, sőt most már több mint 1000 év után is áll a haza, hát azért nem kis dolog. Újalok vagyunk, mint a Stanley és a Livingston, nem? Nem, de ön Dr. Livingston? Szia! Szia! Hát még én már elég régen voltam. Talán emlékszel erre, hogy kezdődött ez? Igen, ez volt. Hát ez az István királyá koronázás. Nagyon aktuális. Nagyon aktuális. Azt kell mondanom, hogy elég régen készült. Van egy régi kapcsolatunk ugye a magyar népmesék idejéből, 70-es évek közepe óta, és a Mondák a magyar történelemből, ez egy jóval későbbi, 80-as évek közepe táján készülhetett, és emlékszem rá, hogy teljes mértékig blokkolva voltam, nem volt semmi munkám. Otthon ültem is a kétségbeesve a kertben lázasan, és ez csak bebólintott Mikulás Feri, és azt mondta, hogy van egy feladat, és kihúzott a csávából. Nem csak a népmesével kezdődött a kapcsolatunk, hanem Jánosítést csinálta, és a frissen felvett animátoraimat befogadta. Valahol szerintem meg volt írva ez a kapcsolat, mert többek között közösen készítettük, legalábbis mi vállaltuk föl a Sámán Eurázsiában című Hopál Mihállyal közösen rendezett filmet. Most pedig teljesen friss dolog,
15 évvel ezelőtt körülbelül megkértem a országos levéltár igazgatóját az Árpádházi királyokról, királynökről írjon szakanyagot, hogy a televízióban tudjak pénzt szerezni. A Marcelt kértem meg, hogy válasszon egy királyt, és harmadik Bérát választotta, megírta az irodalmi forgatókönyvet, és hát úgy néz ki, hogy minden beérik egyszer. Megkértem Marcelt, hogy készítse el a képes forgatókönyvet, és annak örülnek, ha rendezné, de hát nem nincs rá ideje, úgyhogy örülök, hogy végül is hát nagyon sok irányú a kapcsolatunk. Mikor a Kecskeméti stúdió megalakult, akkor a televíziónak igénye volt sorozatokra, és akkor eszembe jutott a Magyar Népmesélőt azért is, mert nem volt forgatókönyvírónk. A forgatókönyvíró az nagy hiányzik volt, és akkor a Magyar Népmese sorozatot gondoltam, és készítettünk képes forgatókönyveket, és akkor a televízió illetékes szerkesztősége, Kovács Béla hívták a főszerkesztőt, azt mondták, hogy ez nekik nem kell, de ugyanakkor a Magyar Népmesében látnak fantáziát, és akkor egy olyan név kell, aki húzó név, aki garancia, hogy a népmese sorozatban jó dolog születik. Így került először az előbb említett Liszi Elkelek, illetve aztán a Jankovics Marcel valamit sikerült csinálni, ami egy értéket őriz, ugyanakkor pedig egy nagyon speciális sorozat is, és ez kevésbé kerül szóba. Tudnék, a gyerekek számára és a felnőttek számára, és az állandóság és a változatosság nagyon fontos. Állandó a főcím, állandó, hogy Szabó Gyula mondja a történetet, a Kaláka együttes is, ugyanakkor minden történet más és más, ugyanakkor pedig a film formanyelve, amit a Marcel talált ki, az azonos, tehát a két dolog együtt van jelen, az állandóság és a változatosság. Sisyphusz című filmet Oscar jelölést kapott. Édesanyád azt mondta róla, hogy ilyen jót az életben nem fogsz csinálni. Igaza volt, sajnos igaza volt. Nem csak a művészetben, a tudományban is rendszerint. A fiatalkor az valamilyen oknál fogva akkor is nyerő, hogyha az ember nem rendelkezik kellő tapasztalattal. Nem tudom, minek tulajdonítható ez. Tudomásul veszem, és ezért törekszem arra, hogy olyan típusú filmet ne csináljak, mint a Sisyphusz, mert akkor össze lehet hasonlítani. A Küzdők sok ember számára legalább olyan jó filmem, vagy talán még jobb is. Valami Pálma díjat kapott Kámban. Azt kapta Gémes Józseftől, szegényen meghalt tavaly. Gémes József azt mondta akkor, hogy hát tudod, ez is csatahajó, de nem a flotta vezérhajója. Magyarán, hogy az ember csinálja nagyon jó filmet, onnantól kezdve az egy mércévé válik, és még olyan laikus, mint anyám is tud ilyet mondani, és az ember számára is mércévé válik. A Sisyphusz mintájára én írtam egy csomó forgatókönyvet, a Küzdők is tulajdonképpen egy ilyen forgatókönyv volt, de te nem érdemes azt a sorozatot folytatni, kell keresni mást. 33 voltam, amikor megcsináltam Krisztusi életkorban. Hát, miért kell nekem 72 éves koromban jobbnak lennem, mint 33 évesen? Letértél tehát erről az útról, amit a nemzetközi és anyagi sikereket jelentő Sisyphusz meg a Küzdők jelentett, de tulajdonképpen olyan utat választottál egész estés rajzfilmjeiddel, ami hát megint csak egy küzdelmes út volt. Ez is egy tudatos választás volt? Hogy... Hát mondjuk a Jánosi tíz rendelés volt, azt nem tekintem, az ilyen szempontból egy fáklyás menet volt. Ott a küzdelmet egyszerűen a nagy munka jelentette. Egy olyan felelősséggel, ugye, ami a Hályogos Kovács felelőssége, hogy nem tudom, hogy mit csinálok. Az volt a legnagyobb siker nézőszámban. A Fehér Lófia más természetű küzdelem volt, ott azért kellett megküzdenem, mert az eredeti filmtervemet nem fogadták el. Ott ideológiai, politikai viszály keletkezett köztem és a stúdió vezetés között, mondván, ugye, hogy én egy ilyen körkörös világképet, örök visszatérést képviselem. A film valóban akkora sikert nem aratott, ebben rossz forgalmazás is belejátszott, vagy rossz forgalmazás szervezés, mert 6-7 különbséggel a Fehér Lófia bemutatója után jött a VUK, és a VUK az első percben rögtön mutatta, hogy ez ilyet kell csinálni a gyerekeknek, ténylegesen sokkal több nézője volt.
Na de kérem, a Fehér Lófiának akkor a 420 ezer bukásnak számított, ma minden rendező ülve nyalná a holdat, hogyha egy filmével ilyet tudna. És hát azóta ugye hála Istennek a videónak és a DVD-nek köszönhetően még a Pasaréti közétben is kapkodták a pénztárnál a Fehér Lófi a kazettánkat. A Jánosítés sem öregedett meg. Szerintem 50 millió magyar látta eddig. Azért azt sem mondanám, hogy teljesen abba hagytam a nemzetközi szereplést, mert mondjuk már az ember tragédiájánál ez egy kicsit visszajön. A Fehér Lófi is kapott annak idején a 84-ben volt a Los Angeles-i olimpia. Akkor volt egy animációs olimpia, és ott bekerült minden idők legjobb animációs filmjei közé. Tehát én azt hiszem, hogy én harmóniában vagyok az elfogadottságommal. Hogy a mese és manda világ felé fordultál, ez gondolom egy tudatos választás volt. Mi ennek az oka? Ezek izgalmas kérdések, engem is foglalkoztatnak, hogy vajon egyszerűen Gara Arnoldnak köszönhető-e, akinek senki nem tudja a nevét, Gara Arnold Gulácsinak volt a barátja. Van egy olyan mesekönyv tőle, amit még a 10-es években illusztrált, és nekem az volt a mindenek a teteje. A Jánosítész után kezdtem én ezzel foglalkozni, és akkor jöttem rá, hogy ebben mi minden van. Ebben aztán egy tucat könyvet írtam, sőt a legutolsó könyvemnek is benne van a mese a címében, mert a mese mindig újból és újból ad egy lehetőséget arra, hogy ebben a furcsa és sajátos szimbólumrendszerben megtaláljak valamit, amit az ember valamikor megtalált, mint fontos, nem tudta másképp megmutatni csak így, mert nem rendelkezett a megfelelő, mondjuk úgy, hogy tudományos felkészültséggel, viszont így lett belőle művészetes csoda. Munka szintjén nekem ezt napi szinten kellett művelnem nagyon sokáig, úgy Kecskemét film részére, részint a mesék, részint a mondák kapcsán, hát akkor ez evidencia volt, hogy előbb-utóbb el fog jutni a csodaszarvashoz, mint témához, ami megint megrendelés, mert Szörényi Levente rendelte meg tulajdonképpen, és most pedig ugye, amin dolgozom, harmadik Béláról, egy Árpádházi királyokról készülő sorozat egyik epizódjának a képes forgatókönyvét rajzolom. Van egy hiány, és azt a hiányt valakinek ki kell tölteni. És nekem mindig adnak annyi feladatot, hogy nagyon másfele nem is tudok elmenni, időnként szeretnék mással is foglalkozni, de nem lehet, mert ezt a hiányt még mindig ki kell tölteni. Hát én töltögetem. ban kaptál Kossuth díjat, és furcsa módon utána, mintha kiszorultál volna, sőt nem is mintha, kiszorultál az animációs filmes szakmából, és egyéb kedvteléseidnek engedtél teret. Mi volt ennek az oka? Hát ez csak egy elmélet, a gyanítható elmélet. A főnököm, ugye az, hogy a Kossuth díj megszületett a magyar animációban, én hozzám kötőd, mondott egyszer egy olyan mondatot, amikor a küzdőképpen a sikerek útját járta, azt mondja, tudod, csak nekem az esik rosszul, hogy mindig csak neked van sikered. Ez akkor nekem rosszul esett, de az ő agyával kell gondolkoznom és megértenem, hogy ez azt jelentette, hogy ő fölnevelt egy istállót, és az istállóban mindenkinek sok sikert kell. És ez nem igaz, hogy csak én nekem volt sikerem, abban a két évben nekem volt, de más években meg másnak volt. És akkor ugye új feladat volt, hogy most kell egy újabb Kossuth díjast. Lett is 4 Kossuth díjasunk lett idővel, de hát én nekem szerencsém volt, mert engem más is érdekelt, és ugye az eleve indítatásom nem a rajzfilm volt. Hamar tudtam megtalálni a magam számára a kivezető utat. Először is Kecskeméten még a 80-as évek közepéig dolgoztam. Aztán megtaláltam magamnak az úgynevezett nagy horgonyt a ember tragédiája képében, mert azért akkor már ez egy régi házassággá vált, ezt már nem lehetett csak úgy fölbontani a rajzfilmmel. Kellett nekem valami olyan feladat, ami hosszú idő keresztül hozzáláncol. Bármivel is foglalkoztál, vagy foglalkozol, a művészet történettől kezdve a kultúrpolitikán át, a jelképkutatásig, a grafikusságig, a forgatókönyvírásig, most nem akarom felsorolni, mert nem is lehetne. Ezek mind-mind összefüggtek egymással, egymásból következtek, és nem volt ezek között olyan, ami kilógott ebből a sorból. Ugye volt egy ilyen ambícióm, akkor válságban voltam, hogy megpályáztam a Duna TV elnökségét. Azt talán teljesen kilógott volna a sorból, mert én arra nem lettem volna képes, hogy mellette más csináljak.
Hát, hogy alkotóból átmenjek teljesen megrendelő hivatalnokba, az helytelen lett volna. A Nemzeti Kulturális Alap egy ilyen átmeneti, hogy mondjam, köztes dolog. Bizonyos szempontból a civil kíváncsiságom is elégült ki azzal, hogy rengeteg emberrel ismerkedhettem meg. Egy kicsit beleláttam, hogy hogyan működik ez a világ, a politika is. Miután a kultúrát én a múlt megjelenési formájának tekintem, a múlt érdekel elsősorban, ezért ez megint nem olyan nagy eltávolodás. És hadd idézzem, mert nagyon szeretem ezt a mondatát, Orosz István kollégám mondta egyszer arra a kérdésre, hogy ő miért fordul a múltba, ugye a grafikáival, azt mondta, hogy nem csak térben lehet emigrálni, hanem az időben is. És ebben nagyon sok igazság van, és az, hogy én olyanná váltam, amelyiknek ugye az a bizonyos 45 és 90 közötti időszak nem volt igazán ínyére, ugye előtte való sem, de hát abból nem sokat láttam még. Ez érthető, hogy a mögöttes világban próbáltam keresni izgalmas szépséget és érdekességeket, mert a jövőt nem ismerjük. Tihanyban vagyunk, nekünk panoalmi diákoknak az én évfolyamomból. Minden évben itt van találkozunk, annak köszönhetően, hogy Korzenszky Richárd, aki az itteni házfőnök perjel, és hát ez praktikus, ugye van egy kis turista szállója, ott szállásol el bennünket, és minden évben itt találkozunk, aztán az ötödik évente, amikor ugye az igazi találkozók ideje van, akkor Pannonhalmán kezdünk, és onnan jövünk ide. Ha a középkorhoz való vonzódásomnak keresem a gyökereit, akkor ez evidencia, hogy Pannonhalmához kötődik. Én nem vagyok azok közé sorolható, akik igazán mélyen vallásosak. Mindennapi viselkedésem egyáltalán nem tükrözi ezt, de kulturálisan nem tudom magamat elszakítani. Hogyha nagyon filozófikus akarok lenni, akkor azt mondhatnám, hogy taoistának, meg buddhistának is el tudnám magam képzelni, de ha már egyszer ebbe születtem, akkor nekem ez tökéletes. És ugye van egy tervem, amire még nem került sor, aminek az lett volna a címe, vagy lenne a címe, hogy Jézus és a Tao. A hithez az is hozzátartozik, hogy nekem a tudás nagyon fontos, és amit tudással meg tudok közelíteni, az néha már-már fölér a hittel. De a természetben számtalan olyan elem van, amit nem tudnék másképp megmagyarázni, csak mint Isten, vagy valamilyen nagy szervező erő, nem nevesíteném személy szerint bárhogyan, de ami törvényt, rendet ad. És ezt érzem a világban, és sok példám is van rá, szoktam is ezekre hivatkozni, ami már tulajdonképpen ha papi szemmel talán nem, de mégis nevezhető hitnek. De ha választanom kell, mindig azt szoktam mondani, hogy nekem Tamás a kételkedő, a apostolom. Ha neked született volna gyermeked, más lesz az életed? Egészen más. Milyen jó kérdés ez. Én erre szoktam válaszolni persze magamban, mert akkor egyrészt akkor kellett volna főleg pénzt keresnem, amikor szabadon akartam szárnyalni, és akkor nem ez volt a fontos, és a feleségem el tudta fogadni azt az állapotot, hogy a szenvedélyünkre fordítjuk a pénzt, és nem villát veszünk, és nem vitorlást, és nem nagy autót. És hát, hogyha gyerekünk lett volna, ami nagyon szerettünk volna. Ő elvált asszony is, neki volt egy gyerek, amelyik meghalt a születése után 11 nappal. És minden évben elmegyünk a sírjához, holott nem az én kislányom. És ahogy ő viszonyult ehhez a történethez, az azt mutatta, hogy csodálatos anya lett volna. De hát az élet úgy hozta, hogy helyette vannak más gyerekeim, amelyek talán nem olyan édesek, vagy hát mit mondjak, nem olyan édesek.
Említetted, hogy az álmok többsége rossz álom. Vannak-e olyan jó álmok, amiket akár szívesen el is mondanál? Az úgynevezett igazi szép álmaim, azok fiatal koromból megvannak. Tehát azokat úgy jegyeztem meg, hogy soha nem írtam őket föl. És talán ezek közül a legnagyobb élményem, előtted van a kínai lakfestés, mint stílus. Na most képzelj egy bronzszínű lakvilág, előttem egy tó, aminek nem látom a végét, naplemente van, az égbolt is bronzszínű, ugye ilyen nincs a valóságban, de mondjuk ha nagyon erőlködik egy operatőr, akkor elő tud állítani közeli ilyen hatásokat. Én pedig egy vadkacsa vagyok, nekem is bronzszínű a mellem, egy persze gácsér, és repülök lassan a víz fölött, és úgy, ahogy az evező a víz felszínű, hogy érzem a mellemen, hogy súrolom, és ennek egy végtelenség érzete van, hogy csak repülök, csak repülök, csak repülök, és minden csodálatos. És akkor ebbe ébredek bele, hogy volt egy ilyen tulajdonképpen egy képen is megfesthető élményem. És azok, amelyeket meg tudnék festeni, azok lennének az igazi álmaim. Na most van egy festőállványom, és ha már semmi más nem fogok tudni csinálni, és egy darab gondolatom nem lesz, akkor meg fogok festeni néhány álmomat. És olyan álom van-e, ami beteljesületlen álom? Hát minden álom beteljesületlen. De amit én nagyon szeretném megcsinálni. Vannak meg nem csinált munkáim. Könnyelműen a tulajdonos társamnak, aki azt mondta, hogy lehet, hogy tudna rá pénzt szerezni, azt mondtam, hogy rendben van, biblia sorozat, például ilyen. Olyan előkészítettségi stádiumban van, hogy holnap után lehetne gyártani. Pénz nincs rá, de nincs tragédia akkor sem, mert erre van egy nagy mondásom, erre a történetre, hogy ha mindazt megcsináltam volna, amit nem csinálhattam meg, akkor nem tudtam volna megcsinálni azt, amit megcsináltam. Két életet nem tudunk élni. Soha nem gondoltál arra, hogy önéletrajzi animációs filmet készíts? Hát animációs filmben nem, de hát megírtam. A könyv nagyon nevezetes lett, mert bezúzták 2008-ban, úgyhogy van sikerélménye, mert ez is a siker egyik formája, hogyha bezúznak egy könyvet. Ez a légiratok. Ez Helikon kiadás, és a Helikontól keresett engem egy ember, Lázár Ervin életmű kiadásában, a Lázár földolgozott mondákat, hogy hajlandó lennék-e azt illusztrálni, mondom boldogan, de nem idén, hanem jövőre, mert most más dolgom van. És akkor bevillant, mondom, erről eszembe jut, ugye, hogy a légiratokat bezúzták, és hát amiért bezúzták, az, hogy ki kell hagynom belőle kb. 10-15 sort. Úgyhogy én felajánlottam nekik, hogy szívesen illusztrálom, hajlandók újra egy javított kiadásban megjelentetni. Szóval boldogan! Jövő évi könyvhét. Na most hát, ha komolyan mondta, akkor jó. Ha nem mondta komolyan, hát akkor ez van. Mondtad valamikor, hogy a halálfélelem elől a munkába menekülsz, mert így érzed, hogy alkotásaiddal kis halhatatlanságokat teremtesz magad körül. Hát kis halhatatlanságokat, csak egy kicsik nagyon. Woody Allennek van egy halhatatlan mondása, azt hiszem a Manhattanben. Mondja ezt, a haverja kérdezi, hogy miért vagy olyan rossz kedvű. Hát most hallom, hogy 10 milliárd év múlva kihűl a nap. Hát akkor minek írtam meg a szakdolgozatomat? És ez nagyon lényeges mondat, ugyanis az ember csak a végtelenben utazik. Tehát azzal, hogy én már nem vagyok, az tulajdonképpen végem van. De ugyanakkor reménykedem egy darabig, hogy a műveim tovább fenntartják még az emlékemet, viszont ha a világ nincs tovább, akkor kitartja fel az emlékemet a jó Isten. Hát, akkor teljesen fölösleges és hiába való volt ez a rengeteg energia, amit beleöltem a munkába. Ennek csak egyetlen egy pozitívuma van, hogy az ember a munkában örömét leli, akkor nem bánja azt se, ha nem örök életű az, amit csinál. Tehát örülni, szeretni kell a munkát. Ugye ezt az egész portréfilmet a szerelmes földrajzzal kezdtük, és így a vége felé én megint előhozakodnék vele. Ott azt mondtad nekünk, hogy van egy furcsa kényszerképzetem. Úgy kellene meghalnom, mintha elvesznék egy erdőben. Aztán később még hozzáteszed, magas hó van, és nagy bundában vagyok. És én nagy bundában vagyok, és bevackolom magamat a hóba, a fák alatt az erdőbe, és ott szépen elalszom. Ez a pozitív változat. A negatív változat, hogy itt ezen a ponton ülök, mondjuk egy tolószékben, plédbe csavarva, 100 évesen, és körülöttem minden lángol. Tehát, hogy vége a világnak. Bergmantól a kedvenc filmem a Nap vége. Az is a halálról szól, és van egy ilyen kép benne, hogy az öreg azt hiszem autóban ül, és lehet látni egy olyan erdőt, ami egy irtás után jön, a fák között csak feketeséget lát az ember, de a szélén ilyen felcsupaszodott fenyőtörzsek vannak.
És azóta van bennem ez a kép, hogy be kellene menni abba az erdőbe. De abban a filmben is már halálszimbólum volt az erdő. Ha mostanság este sötétedés után autóznék, és olyan tájba mennék, ahol erdő volna, megint eszembe jutna, akár tél van, akár nyár. Szóval, de az is jellemző, hogy a tél jut az embernek az eszébe. Járod-e még az erdőt? Nézel-e eget, ölelsz-e fát? Hát, hogy ne járnék, csak most szárazság van, ugye nálam ez gombához van kötve. És én idén nagyon reménykedtem, mert nagyon esős volt a tavasz, és a május végéig nem is volt semmi probléma, amikor viszont kint voltam Erdélyben éppen, és a utcén álltak a cigányok, és árulták, rosszul mutatom, így árulták a vargányákat. Mondom, jaj, miért nem vagyok oda, az a kiderült, hogy itthon alig volt, mert még az korai volt nekünk. Később állt a szárazság, úgyhogy én gyakorlatilag utoljára talán június elején voltam, de várom a szeptembert, akkor majd megint elkezd esni az eső, akkor vissza lehet szépen találni, és októberben remélem kaszálni fogok.